köbüşürük, il tanıkan köbüşürük, aksağı tökü doluğa, yargı tekim köptürük. Ökkenin sakta kaymağı, szeretettel köszöntöm kedves nézőinket a Hun Televíziónak a Sorsunk Alakítói című műsorában. Mai napi vendégünk egy nagyon illusztris vendég, hát kicsit körülírlak téged, egy távoli rokonomnak vagy a menye, Gróf Cege Vas Albertnek vagy a menye, Amerikából jöttél hozzánk, és ugye a magyar embereknek nem kell elmondani, különösen nemzetérzésű magyar embereknek, hogy Vas Albert ki volt, és hogy milyen nagyon komoly dolgot tett le a nemzet, aztán végül is egy irodalmi géniusz volt, vagy egy irodalmi titán, aki a saját művén egy óriásit tett az identitásnak a helyreállításán. De hát te is valami hasonlóba fáradozol, ugye nem irodalmi úton, hanem Amerikában, mint újságíró dolgozol, és hát van hozzáférhetőséged olyan helyekre elmenni, ami úgy egyébként nagyon drága és költséges szórakozás lenni, olyan konferenciákra jársz, ahol mondjuk egy belépés 5000 dollárnál kezdődik, mondjuk, mindesetre hoztál orvosoknak, így van, és te volt lehetőséged, meg van is lehetőséged olyan konferenciákra járni, ahol a genetikusok az embernek az öregedésével kapcsolatos tudományos dolgokat tárják föl, és te most hoztál Magyarországra ezeknek a tudósoknak a végül is egyik végeredményét, egy olyan, hát végül is étrend kiegészítő tablettaként szerepel, de egy olyan dolgot, amivel akár 10 évre vissza lehet fiatalítani egy emberi testet. Megmondom őszintén, hogy én erről a dologról, erről a tudományos tevékenységről először 1987-ben hallottam Németországban, amikor még Németországban éltem, és akkor az ember szinte sokkolta az, amit ez a riporter nő annak idején ezzel a tudóssal lehoztak, ugyanis arról beszéltek, hogy a kromozómáknak a végén találhatók az úgynevezett telomérek, amelyek a kromozómának a utolsó szegmensét tartalmazzák, kb. 10-15 ezer bázisból állnak ezek, vannak fölépülve, és ezek állítólag a sejtosztódás kapcsán nem duplikálódnak, mint a kromozóma többi része, hanem azt lehet mondani, hogy feleződnek, úgyhogy az első osztatásnál az eredeti kromozóma telomér mennyiség 50%-a, a másodiknál csak 25%, és így egyre kevesebb és kevesebb jut, és egy bizonyos osztódás után már annyira kevés a telomér a kromozóma tetején, ami nélkül a sejt nem tud élni, hogy ez a sejt meghal, ergo az egész szervezet belehal ebbe a telomér hiányba. Na most ők akkor annak idején arról beszéltek, és most is majd lesz ebben a riportban, hogy ők egy olyan vírust kerestek, aminek a segítsége olyan DNS szekvenciát visznek be a kromozómába, ami képes lenne a telomért mindig visszaszintetizálni az eredeti mennyiségére. És ezáltal végül is a sejtet majdnem azt mondani, hogy halhatatlanná tenni, mert mindig a fiatal állapotban maradna a sejt. És akkor kérdezett rá ez a riport, németországi riporternő, hogy hát akkor vajon hány évet élne egy ilyen ember? És ekkor jött a megkökkentő válasz, azt mondja, hogy ők szerintük átlagban egy ilyen ember 400 ezer évig élhetne. És ez lenne állítólag az átlag, az azt jelenti, hogy lenne ember, aki akár 10 millió évet is élhet. Persze vannak olyan emberek, akik agyonütnek, balesete van, vagy más betegség miatt, de végül is nem lehet megszűnni az öregedés. Na most, te nem ezt a vírust hoztad, amivel ezt a telomér képzést lehetne csinálni, de hoztál egy olyan anyagot, amit egy növényből állítanak elő, ami képes a telomeráze nevezetű enzimnek a működését, az az enzim, ami a telomérnek a helyreállításáért felelős, és ezt az enzimet képes a mi saját sejteinkben úgy felerősíteni, hogy megvan a jó esély annak, hogy ez a telomér bizonyos részben visszaépül,
illetve ennek a leépülési folyamata nagyon erősen visszaszorul. Uh-huh. És ezáltal érjük-e azt, hogy mondjuk egy 60 éves ember képes akár 45 vagy 50 éves korára visszafiatalodni. Ennek minden következményével, ugye, megszűnik a porszárváltozások, a csontritkulás, meg rengeteg-rengeteg betegség, ami az öregedésnek a folyamata. Most én kicsit túlzottan is belemásztam az egészbe, ennyit tudtam erről én, még a 80-as évek második felétől. Zsuzsikám, átadom neked a szót, légy abban. Hát örülök, mert remélem, hogy itt Magyarországon előadást is tudsz majd tartani. Örülök, amire minden évben Las Vegasban van ez az Anti-Aging Konferencia, az American Medical Association által szervezett és csoport, és tényleg a világ minden részéről jönnek oda orvosok, kutatók, akik a legújabb felfedezésükről számolnak be. Elég sok éveken keresztül mondjuk a bioidentical hormon volt a legnagyobb, hogy azt kell harmonizálni, és ez is fiatalon tartja, de körülbelül olyan 4-5 évvel ezelőtt jelent ez meg a TAC 65, amit a ez a kapszula, amiről itt beszéltünk. Igen, amit eredetileg a Geron Corporation kezdett el, tehát ők csinálnak őssejt kísérleteket és az agingről, tehát az öregedésről, és tulajdonképpen ennek a corporationnek dolgozik az a három biológus, aki Nobel-díjat kapott arra, hogy a telomér, tehát a minden kromozom vagy DNS-nek a végén a telomér hosszasága összefüggésben van az öregedéssel. Uh-huh. És általában, amikor megszületünk, akkor 15 000 amikor megtermékenyik egy embrió, amikor létrejön az embrió, akkor 15 000 ilyen szekvenciából áll a telomér, de már a születés pillanata már csak 10 000 van. És amikor meghalunk, akkor ha 5 000 alá csökken, akkor jön a halál. És tehát ez a cég tudta kifejleszteni, illetve ebből a Astralagus nevezetű kínai gyökérből vonják ki ezt a molekulát, és nagyon szép eredményeket jöttek rá, hogy ez tényleg lelassítja a telomér csökkenését, és a tulajdonképpen vissza is, nem csak lelassítja, vagy megállítja, vissza és vissza építeni is képes. Igen. Még azért mondjuk arról, hogy ez a gyökér azért ez egy iszonyú munkával jár ennek a tablettának az előállítása. Egy tonna gyökér kell ahhoz, hogy egy hónapig anyagot összeállítsanak. Igen, és ennek a maga koncentrációja is egy leszabadalmazott folyamat. A Geron Corporation ki akart jönni egy gyógyszerrel, de nem tudták lemásolni ezt a molekulát, mint egy szintetikus molekulát. Szintetikusan hatástalan volt. Igen, szintetikusan hatástalan volt. Így ők a Dr. Bill Andrew, aki az egyik biológus, és pontosan az öregedésnek a biológiájával foglalkozik, és ő levált, és a Sierra Science kutatócsoportot alakította meg, és azóta is ezen kutatnak, és ő kapta meg, tehát ő vitte el magával ennek a jogát, és azt hiszem, és ezt gyártják, és hát Amerikában csak így orvosokon keresztül, bár ez egy élelmiszer kiegészítő, tehát nem egy gyógyszer, de orvosokon keresztül, akik megkapják a protokollt, hogy ezt, hogy mégis egy 6 hónapos kúrán keresztül a paciensek szedik be. Én kipróbáltam, én most már a 3. hónapnál tartok, és tulajdonképpen itt az a... Zsinka, tudod, ez csak akkor lenne érdekes, hogy tudnák az illetők, hogy hány éves lehet, hogy gyönyörű, szép fiatal, azt lehet látni belettem. Már elfelejtettem, hogy hány éves vagyok.
De megsugom, 1945-ben születtem, igen. Úgyhogy ki tudják számítani. És most kezded a harmadik hónapos Igen. És nekem mondjuk az öregség az nem az, hogy most hogy nézek ki, és hány éves vagyok, hanem... Jól nézel ki. Hanem az, hogy az életem minősége, tehát hogy reggel az ízületeim nem fájnak, az agyműködésem is még működik, hogy energiám van, életkedvem, és meg kell mondanom, hogy én nekem is most már kezdtek az öregség jelei mutatkozni, mert nagyon fájtak az ízületeim, egy ilyen kötőszöveti gyulladásom volt, nagyon fáradt voltam, de volt úgy, hogy napokig, tehát depremált. És amikor ezt elkezdtem, hát az egész minőséget, tehát 4-5 óra... Milyen gyorsan vettél észre már objektív változást magadon? De most harmadik hónap részedet? Hát rögtön az első-második nap az álomnál. Tehát amikor bevettem este, akkor észrevettem, hogy az álmaim sokkal élénkebbek, és valami olyan mély dolgokat dolgoztam fel, de egy 6 órai alvás után reggel úgy ébredtem fel, tehát fitten, mm-hmm. és nem fáradtan, mm-hmm. míg azelőtt alig tudtam kimászni már az ágyból, hogy megmondjam. És én azért szeretném ezt, hogy itt is Magyarországon is minél, és rajtad, tehát hogy te foglalkozzál ebben, mert tényleg az élet minőségét változtatja meg és javítja meg. Tehát az, hogy nem kell fájdalomcsillapítót vagy gyógyszereket szedni, ez egy olyan A betegségnek a felsorolásában rengeteg olyan betegség volt, majd levetítünk részeket, igen. a filmből, amit hoztál magaddal. Rengeteg olyan betegség van, amivel a mai orvostudat nem igazán tud mit csinálni. Pontosan, igen. Emlékszem rá, van a tüdőfibrózis, ugye, amikor a tüdőbe felszaporodik a kötőszövet, nagyon, nagyon erős dohányosoknál szokott ez előfordulni. Nem igazán lehet már valamit csinálni. Az emberek fuldokolnak éveken keresztül, míg aztán belefulladnak a halálba. És ezen is tud nagyon keményen segíteni. Azon kívül hát maga az arthritis, hogy is mondjam? Arteriosklerózis. Arteriosklerózis, vagy ízületi gyulladások. Illetve a teória az, hogy a gyulladás tulajdonképpen a legnagyobb ellensége az egészségnek, és bármiféle, ha szervezetben bármiféle gyulladás van, az nagyon komoly mellékhatásokat. De öregkori degeneratív betegségek, igen. azok magukkal hozzák a gyulladást is, mert nyilván, hogy egy porckorong már nem sima, és ugye elveszik a rendes ízületi felszín, és jönnek azok a különböző kimaradások, hát az akarvalatom hozza maga után a gyulladást is, és ez egy ilyen ördöki folyamat, egyik hozzá másikat. Másik után, igen. És például érdekes módra inkább a nők olyan 40-50 éves kor után kapják ezt meg, ez a kötőszöveti gyulladás. Mm-hmm. És ez borzasztó fájdalmakkal jár, azon kívül nem tudják mi okozza, most kijöttek egy gyógyszerrel, ami viszont a mellékhatás, hogy a mája tönkreteszi, és nem csak az, hogy fájdalommal, hanem borzasztó fáradtsággal, tehát, és depresszióval. Uh-huh. Tehát ugye elveszi az életkedvet, uh-huh. és én nekem is ez sajnos előjött, és ezt elkezdtem szedni a... Virág lenne. Úgyhogy kíváncsi vagyok, hogy a 6. hónap után. Na most az eredeti, tehát kint az orvosok, az eredeti protokollal van egy vérvizsgálat, amivel Amerikában van egy laboratórium, és itt Európában is, beküldöd a vért, és akkor kiadják a mennyiséget, és meg tudják mondani, hogy a biológiai évet hány. Tehát, hogyha te 60 éves vagy, de lehet, hogy már 80-nál jársz, és ezzel tudják kontrollálni, vagy kezelésnek a hatékonyságát, hogy nézik, tehát egy 6 hónap után újra beküldik egy vérvizsgálatra, és hogy ez mennyivel javította a vérvizsgálatra, és hogy ez mennyivel javította meg. Tehát erről nagyon sok ilyen klinikai adat van már. Azon kívül, azt hiszem a legfontosabb, hogy érzi az ember magát. és én minden más ilyen vitamina, meg stílus. Egy ilyen dobozkában 30 vagy 35 tabletta, 30 kapszula, egy hónapos kúra, és ugye
hogy nagy általánosságban az embernek elég napi egy tabletta. Igen. De vannak súlyos esetek, amikor akár napi 4 tablettára föl lehet maximum menni. Igen, 4 tabletta. Például sokan, akik rákos betegség után, tehát egy ilyen kemoterápia, mert felerősíti az immunrendszert, akkor általában 4-et javasolnak, vagy ha valaki már igen öreg. De, és például nem javasolják gyerekeknek, de kint nagyon sok atléta szedi, mert felerősíti hát a performance, tehát az aktivitást és az energiafokukat. És például az a Dr. Bill Andrew, aki mondjuk a kifejlesztette ezt, és a telomér biológus és tudós, ő úgy hallottam, hogy most nyert meg egy maratont, olyan 20 és 30 éves atléták futottak, és a harmadiknak futott be, és 65 éves. Ez nem semmi. Tehát itt tényleg, hogyha van, és én ezért javaslom, és ezért gondolom, hogy ez egy nagyszerű dolog, bár nem olcsó, de tényleg az életminőségét nagyon megjavítja, és ez a lényeg, De ahogy így beszéltünk ennek az áráról, nem is megfizethetetlen, szóval nem arról van szó, még Magyarországon ugye messze menően szegényebb a nép, mint mondjuk Amerikában, de olyan árkonstellációban kapható meg, hogy még egy középosztály is meg tudja oldani. És sok minden mást el lehet hagyni, például Rengeteg gyógyszert, amire nem lesz szükség. Mert rendbe hozza a magas vérnyomást, rendbe hozza a cukor betegséget, rendbe hozza az ízületi betegségeket. Igen. Tehát ezekre a gyógyszerek is nem olcsók, sőt, és a rengeteg mellékhatás, ami egyik gyógyszer okoz majd a másikat. Zsuzsikám, van erről neked valami anyagod, hogy mondjuk, hogy ez egy 6 hónapos egy kúra? Igen. Most nyilván az ember fogja érezni magán, hogy egész megvált, visszafiatalodott a szervezetet, de szerinted mikor lenne az az idő, amikor egy ilyen kúrát újra csináljon az ember? Hát hogy érzed magad? Én mondjuk még csak a 3. hónapnál tartok, de ők azt javasolják, és ez benne van az orvosi protokollban, igen, hogy az orvos hogy javasolja, tehát egy 6 hónapnál látnak már a telomér, és hogyha elküldöd a vérvizsgálatra, hogy ez most tényleg a hosszabbodást. És aztán javasolják, hogy ezt meg lehet ismételni. És hogyha például valaki sokkal rosszabb egészségi állapotban van, hogy kihagy egy pár hónapot, és akkor tovább csinálja. Az, hogy valaki folyamatosan szedje, azt nem javasolják, ugye? Nem javasolják, de ez a Dr. Park, akit szintén meginterjúltam ezen a konferencián, az ő klinikája Newport Beach, Kaliforniában van, és azt hiszem ő ebben már 5 éve foglalkozik, a Susan Summer az egyik kliense, aki jár oda, és nagyon sok golf champion, tehát golfozós, és ő inkább így mert azt hiszem sportmedicinnál foglalkozott ezelőtt. És ő mondta, hogy ő szedi, tehát ő végigcsinálta, nem, kihagy pár hónapot, és akkor újra szedi. Igen. Például a testsúlyt is normalizálja, hogyha valaki túl súlyos, remélem akkor én is visszakapom a 20 éves alakomat. Az is szerepet játszik, hogy mivel az ember visszakapja a 10-15 évvel ezelőtti aktivitását. Igen, nyilván persze, többet mozogsz, az emberek azért híznak el, mert ugye otthon nézik ilyen peset formában a televíziót, nem csinálnak semmit, csak esetleg megviszik. Hát meg hogyha fájdalmaid vannak. Nekem, én egy autóbalesetben voltam, nekem meg akarták operálni a gerincemet, és volt úgy, hogy napokon, hogy nem tudtam menni, mert az ideg nyomta a térdemet, tehát a térdemet sem tudtam behajlítani, alig tudtam menni, nyilvánvaló, akkor nem fogok sportolni. Persze. Mondjuk azt csináltam, hogy az úszodámba úszogatok, de nem volt elég arra, hogy... De nagyon érzem az aktivitásom, és már alig várom, hogy otthon újra elkezdjem a sportolást és a sétálást. És
És ez egy nagyon érdekes konferencia, remélem, hogy egyszer te is kijössz, minden decemberben van, és általában legújabb ott lesz újra ez a tudósági... Ebben az évben biztos nem, mert nem. Itt olyan országos programokat indítunk el, ami nem engedni most ezt el, megpróbáljuk az országot gatyába rázni több irányvonalon. De talán jövőre. Igen. De például ezért is hoztam ezt haza, ezt az információt, hiszen Magyarországon hallottam, hogy elég sok szív és korai halálozás van. 15 ezer ember van meg évente érelmeszesedés miatt szívinfarktusban. Igen. 45 évtől 65 év között. Évente 15 ezer. 15 ezer. Tehát ez nagyon soknak segítene itt, és azon kívül hallottam, hogy elég Magyarország a depresszió betegségekben is eléggé előáll, és azt is ezt harmonizálja és rendbe tudja hozni. Tehát, hogyha van egy olyan, még mondtam, és csinálhatunk egy mozgalmat, fiatalítsuk meg Magyarországon. Mindenképpen. És gyógyítsuk mindent. Gyógyítsuk, megfiatalodunk, és utána minden házat kifestünk egy szép színre. Nagy ötlet. Zsikám, van még ezzel kapcsolatban valami a lelkedel, amit még úgy ki kéne a nemzet felé tárni? Hát az, hogy azt hiszem inkább, tehát tudnunk kell, hogy honnan jövünk, és tudnunk kell a helyzetet, de kell, hogy pozitívan nézzünk a jövő felé, mert csak úgy tudunk egy újat felépíteni. Igen. És ez nagyon fontos. Zsikám, nagyon szépen köszönöm, hogy itt voltál. Csökkörlek.